megáll a tér, minden szem rááll, mint egy jógész. Élő adásban ver a szíve, amihez nyúl, abból lesz a dísze. IM csapat, ő a vezető, nyomja végig, íg nincs benne pihenő. 50-100 arc néz vele együtt, a képernyőn mindenki ott feszül. Látod, ahogy jön, és a hangulat nő. Egy kattintás és kész, már is minden Picsúr élőben, Picsúr élőben, mindenki nézi, mindenki kérdezi. Picsúr élőben, Picsúr élőben, ez a pillanat most neked is veri. Picsúr élőben, Picsúr élőben, 2000-nél több és még mindig megy. Picsúr élőben, Picsúr élőben, ő a legjobb, ezt tudja a teljes kegy. YouTube-on pörög, mint egy jó álom, a kommentek közt nő a birodalom. Minden bejelentkezés egy újabb jel, hogy ma este is ő viszi a fel. Nem kell duma, ő hozza a sztorit, egy mozdulat és a csapat forít. Emma neve és ő a közi, amit felépít, az több mint szép. Lép egyet előre, és indul a fény. A nézők hadserege, mindenki zenél. Picsúr élőben, Picsúr élőben, mindenki nézi, mindenki kérdezi. Picsúr élőben, Picsúr élőben, ez a pillanat most neked is veri. Picsúr élőben, Picsúr élőben, 2000-nél tök és még mindig megy. Picsúr élőben, Picsúr élőben, ő a legjobb, ezt tudja a teljes kegy. Amikor megszólal, megáll a zaj, a képernyőn át is érezni, hogy hajt. Nem csak vezető, ő maga a tűz, ami köré gyűl.